The Adventure of Charles Augustus Milverton. A Sherlock Holmes short story. Read for you in both Hungarian and English. It is years since the incidents of which I speak took place, and yet it is with diffidence that I allude to them. Évek teltek el azóta, hogy azok az események, amelyekről beszélek, megtörténtek, és mégis félénkséggel említem őket. For a long time, even with the utmost discretion and reticence, it would have been impossible to make the facts public, but now the principal person concerned is beyond the reach of human law, and with due suppression the story may be told in such fashion as to injure no one. Sokáig még a legnagyobb diszkréció és hallgatás mellett is lehetetlen lett volna nyilvánosságra hozni a tényeket, de most az érintett személy már túl van az emberi törvény hatáskörén, és megfelelő elhallgatással a történet olyan módon mesélhető el, hogy senkit ne sértsen. It records an absolutely unique experience in the career both of Mr. Sherlock Holmes and of myself. Ez egy teljesen egyedülálló élményt rögzít mind Sherlock Holmes, mind jómagam karrierjében. The reader will excuse me if I conceal the date or any other fact by which he might trace the actual occurrence. Az olvasó elnézést fog kérni tőlem, ha elhallgatom a dátumot vagy bármilyen más tényt, amely alapján az eseményt nyomon követhetné. We had been out for one of our evening rambles, Holmes and I, and had returned about 6 o'clock on a cold, frosty winter's evening. Egyik esti sétánkon voltunk Holmesszal, és körülbelül 6 óra körül tértünk vissza egy hideg, fagyos téli estén. As Holmes turned up the lamp, the light fell upon a card on the table. Amikor Holmes felgyújtotta a lámpát, a fény egy asztalon fekvő kártyára esett. He glanced at it, and then, with an ejaculation of disgust, threw it on the floor. Rápillantott, majd undorral ejtett ki egy szót, és a padlóra dobta. I picked it up and read. Philomeltum es Alvestum. Charles Augustus Milverton, Appledore Towers, Hampstead. Ügynök. Who is he? I asked. Ki ő? Kérdeztem. The worst man in London, Holmes answered, as he sat down and stretched his legs before the fire. A legrosszabb ember Londonban, felelte Holmes, miközben leült és kinyújtotta a lábait a tűz előtt. Is anything on the back of the card? Van valami a kártya hátulján? I turned it over. Megfordítottam. We'll call it 6:30 c.a.m., I read. 6 óra 30 perckor hív, c.a.m., olvastam. He's about due. Do you feel a creeping, shrinking sensation, Watson, when you stand before the serpents in the zoo, and see the slithery, gliding, venomous creatures, with their deadly eyes and wicked, flattened faces? Hamarosan megérkezik. Érzel egy kúszó, zsugorodó érzést, Watson, amikor a kígyók előtt állsz az állatkertben, és látod, ahogy ezek a sikamlós, csúszó, mérges lények halálos szemeikkel és gonosz, lapos arcaikkal rád néznek. Well, that's how Milverton impresses me. Nos, Milverton ilyen hatással van rám. I've had to do with 50 murderers in my career, but the worst of them never gave me the repulsion which I have for this fellow. Pályafutásom során 50 gyilkossal is volt dolgom, de a legrosszabbak sem okoztak olyan undort, mint ez az alak. And yet I can't get out of doing business with him, indeed, he is here at my invitation. És mégis nem kerülhetem el az üzletet vele, valójában az én meghívásomra van itt. But who is he? De ki ő? I'll tell you, Watson. He is the king of all the blackmailers. Elmondom, Watson. Ő a zsarolók királya. Heaven help the man, and still more the woman, whose secret and reputation come into the power of Milverton. Isten segítsen annak az embernek, és még inkább annak a nőnek, akinek a titka és hírneve Milverton hatalmába kerül. With a smiling face and a heart of marble, he will squeeze and squeeze until he has drained them dry. Mosolygó arccal és márvány szívvel addig szorítja őket, amíg teljesen ki nem szárítja őket. The fellow is a genius in his way, and would have made his mark in some more savory trade. Az alak egy zseni a maga módján, és nyomot hagyott volna magának valamilyen kellemesebb szakmában. His method is as follows. He allows it to be known that he is prepared to pay very high sums for letters which compromise people of wealth and position. A módszere a következő. Hagyja tudni, hogy hajlandó nagyon magas összegeket fizetni olyan levelekért, amelyek gazdag és befolyásos embereket kompromittálnak. He receives these wares not only from treacherous valets or maids, but frequently from genteel ruffians, who have gained the confidence and affection of trusting women.
Ezeket az árukat nem csak áruló inasoktól vagy szolgálóktól kapja, hanem gyakran úri gazemberektől, akik elnyerték a hiszékeny nők bizalmát és szeretetét. He deals with no niggard hand. Nem bánik fukar módon. I happen to know that he paid £700 to a footman for a note 2 lines in length, and that the ruin of a noble family was the result. Tudomásom szerint 700 fontot fizetett egy inasnak egy 2 soros feljegyzésért, amely egy nemesi család romlásához vezetett. Everything which is in the market goes to Milverton, and there are hundreds in this great city who turn white at his name. Minden, ami a piacon van, Milvertonhoz kerül, és ebben a nagyvárosban százak sápadnak el a nevétől. No one knows where his grip may fall, for he is far too rich and far too cunning to work from hand to mouth. Senki sem tudja, hol csap le, mert túlságosan gazdag és túlságosan ravasz ahhoz, hogy napról napra éljen. He will hold a card back for years in order to play it at the moment when the stake is best worth winning. Évekig visszatart egy lapot, hogy akkor játsza ki, amikor a tét a legnagyobb. I have said that he is the worst man in London, and I would ask you how could one compare the ruffian, who in hot blood bludgeons his mate, with this man, who methodically and at his leisure tortures the soul and wrings the nerves in order to add to his already swollen money bags. Azt mondtam, hogy ő a legrosszabb ember Londonban, és megkérdezném, hogyan lehetne összehasonlítani azt a gazembert, aki vérszomjasan megveri társát, ezzel az emberrel, aki módszeresen és nyugodtan kínozza a lelket és facsarja az idegeket, hogy növelje már így is duzzadó pénzesságjait. I had seldom heard my friend speak with such intensity of feeling. Ritkán hallottam a barátomat ilyen intenzitással beszélni. But surely, said I, the fellow must be within the grasp of the law? De hiszen, mondtam, az illetőnek bizonyára a törvény hatálya alá kellene esnie. Technically, no doubt, but practically not. What would it profit a woman, for example, to get him a few months' imprisonment if her own ruin must immediately follow? His victims dare not hit back. If ever he blackmailed an innocent person, then indeed we should have him, but he is as cunning as the evil one. No, no, we must find other ways to fight him. Technikailag, kétségtelenül, de gyakorlatilag nem. Például mit nyerne egy nő azzal, ha néhány hónap börtönbe juttatná, ha saját romlása rögtön utána következne? Az áldozatai nem mernek visszavágni. Ha valaha ártatlan embert zsarolna meg, akkor valóban elkapnánk, de ő olyan ravasz, mint maga az ördög. Nem, más módokat kell találnunk, hogy harcoljunk ellene. And why is he here? És miért van itt? Because an illustrious client has placed her piteous case in my hands. It is the Lady Eva Blackwell, the most beautiful debutante of last season. She is to be married in a fortnight to the Earl of Dovercourt. This fiend has several imprudent letters, imprudent, Watson, nothing worse, which were written to an impecunious young squire in the country. They would suffice to break off the match. Milverton will send the letters to the Earl unless a large sum of money is paid him. I have been commissioned to meet him, and, to make the best terms I can. Mert egy híres ügyfél bízta rám a szánalmas ügyét. Lady Eva Blackwell, az elmúlt szezon legszebb bemutatkozó hölgye. 2 hét múlva kell férjehez mennie Dovercourt grófjához. Ez a szörnyeteg birtokol néhány meggondolatlan levelet, meggondolatlan, Watson, semmi rosszabb, amelyeket egy elszegényedett fiatal földesúrnak írt vidéken. Ezek elegendőek lennének ahhoz, hogy megszakítsák az eljegyzést. Milverton elküldi a leveleket a grófnak, ha csak egy nagy összegű pénzt nem fizetnek neki. Engem bíztak meg, hogy találkozzak vele, és, hogy a lehető legjobb feltételeket kiharcoljam. At that instant there was a clatter and a rattle in the street below. Looking down I saw a stately carriage and pair, the brilliant lamps gleaming on the glossy haunches of the noble chestnuts. A footman opened the door, and a small, stout man in a shaggy astrakhan overcoat descended. A minute later he was in the room. Abban a pillanatban zajt és zörgést hallottam az utcáról. Lenézve egy pompás hintót láttam, melynek fényes lámpái a fényes gesztenyebarna lovakra vetültek. Egy inas kinyitotta az ajtót, és egy kis, zömök férfi szállt le, bozontos asztrahán kabátban. Egy perc múlva már a szobában volt. Charles Augustus Milverton was a man of 50, with a large, intellectual head, a round, plump, hairless face, a perpetual frozen smile, and 2 keen grey eyes, which gleamed brightly from behind broad, gold-rimmed glasses. Charles Augustus Milverton 50 éves férfi volt, nagy, értelmes fejjel, kerek,
pufók, szőrtelen arccal, állandó fagyos mosollyal, és két éles szürke szemmel, amelyek élénken ragyogtak a széles, aranykeretes szemüveg mögött. There was something of Mr. Pickwick's benevolence in his appearance, marred only by the insincerity of the fixed smile and by the hard glitter of those restless and penetrating eyes. Volt valami Emer Pickwick jóindulatából a megjelenésében, amit csak az állandó mosoly hamisága. És azoknak a nyugtalan, átható szemeknek a kemény csillogása rontott el. His voice was as smooth and suave as his countenance, as he advanced with a plump little hand extended, murmuring his regret for having missed us at his first visit. A hangja ugyanolyan sima és szelíd volt, mint az arca, miközben közeledett egy kis pufók kézzel nyújtva, és suttogva kifejezte sajnálatát, hogy első látogatásakor nem talált minket itthon. Holmes disregarded the outstretched hand and looked at him with a face of granite. Holmes figyelmen kívül hagyta a kinyújtott kezet, és gránitarcával nézett rá. Milverton's smile broadened, he shrugged his shoulders, removed his overcoat, folded it with great deliberation over the back of a chair, and then took a seat. Milverton mosolya kiszélesedett, megvonta a vállát, levette a kabátját, nagy gonddal a szék hátára terítette, majd helyet foglalt. "This gentleman?" said he, with a wave in my direction. "Is it discreet? Is it right?" "Ez az úr," mondta felém intve. "Diszkrét? Helyes." Dr. Watson is my friend and partner. Dr. Watson a barátom és partnerem. "Very good, Mr. Holmes. It is only in your client's interests that I protested. The matter is so very delicate, Nagyan Joe, Mr. Holmes. Csak az ügyfele érdekeit védem. Az ügy nagyon kényes." Dr. Watson has already heard of it. Dr. Watson már hallott róla. "Then we can proceed to business. You say that you are acting for Lady Eva. Has she empowered you to accept my terms?" Akkor folytathatjuk az üzletet. Azt mondja, Lady Eva nevében jár el. Felhatalmazta önt arra, hogy elfogadja a feltételeimet. "What are your terms?" Mik a feltételei? £7,000 head as font. And the alternative? És az alternatíva? My dear sir, it is painful for me to discuss it, but if the money is not paid on the 14th, there certainly will be no marriage on the 18th. His insufferable smile was more complacent than ever. "Kedves uram, fájdalmas számomra erről beszélni, de ha a pénzt nem fizetik ki 14-én, akkor biztosan nem lesz esküvő 18-án. Elviselhetetlen mosolya még önelégültebb volt, mint valaha. Holmes thought for a little. Holmes egy ideig elgondolkodott. "You appear to me," he said, at last, "to be taking matters too much for granted. I am, of course, familiar with the contents of these letters. My client will certainly do what I may advise. I shall counsel her to tell her future husband the whole story and to trust to his generosity." Úgy tűnik nekem, mondta végül, hogy túlságosan magától értetődőnek veszi a dolgokat. Természetesen ismerem ezeknek a leveleknek a tartalmát. Az ügyfelem biztosan azt fogja tenni, amit tanácsolok neki. Azt fogom tanácsolni neki, hogy mondjon el mindent a jövendőbeli férjének. És bízon az ő nagylelkűségében. Milverton chuckled. Milverton konkagat. "You evidently do not know the Earl," said he. "Nyilvánvalóan nem ismeri a grófot," mondta. From the baffled look upon Holmes's face, I could see clearly that he did. Holmes zavart arcáról egyértelműen láttam, hogy valóban ismeri. "What harm is there in the letters?" he asked. Mi rossz van azokban a levelekben? Kérdezte. "They are sprightly, very sprightly," Milverton answered. "The lady was a charming correspondent, but I can assure you that the Earl of Dovercourt would fail to appreciate them. However, since you think otherwise, we will let it rest at that. It is purely a matter of business. If you think that it is in the best interests of your client that these letters should be placed in the hands of the Earl, then you would indeed be foolish to pay so large a sum of money to regain them." Nagyon élénkek, válaszolta Milverton. A hölgy bájos levelező volt. De biztosíthatom, hogy Dovercourt gróf nem értékelné őket. Ha azonban másként gondolja, hagyjuk annyiban. Ez tisztán üzleti ügy. Ha úgy gondolja, hogy az ügyfele érdekeit a szolgálja, hogy ezek a levelek a gróf kezébe kerüljenek, akkor valóban ostobaság lenne ilyen nagy összeget fizetni a visszaszerzésükért. He rose and seized his astrakhan coat. Felállt, és megfogta az asztrahán kabátját.
Holmes was grey with anger and mortification. Holmes elhalványult a dühtől és a megszégyenüléstől. Wait a little, he said. You go too fast. We should certainly make every effort to avoid scandal in so delicate a matter. Várjon egy kicsit, mondta. Túl gyorsan halad. Mindenképpen meg kell tennünk mindent, hogy elkerüljük a botrányt egy ilyen kényes ügyben. Milverton relapsed into his chair. Milverton visszaült a székébe. I was sure that you would see it in that light, he purred. Biztos voltam benne, hogy így fogja látni, dorombolta. At the same time, Holmes continued, Lady Eva is not a wealthy woman. I assure you that £2,000 would be a drain upon her resources, and that the sum you name is utterly beyond her power. I beg, therefore, that you will moderate your demands, and that you will return the letters at the price I indicate, which is, I assure you, the highest that you can get. Ugyanakkor, folytatta Holmes, Lady Eva nem gazdag nő. Biztosíthatom, hogy 2000 font is megterhelné az erőforrásait, és az összeg, amit említ, teljesen meghaladja az erejét. Ezért arra kérem, hogy mérsékelje a követeléseit, és adja vissza a leveleket az általam jelzett áron, amely biztosítom, hogy a legmagasabb, amit kaphat. Milverton's smile broadened and his eyes twinkled humorously. Milverton mosolya kiszélesedett, és szeme humorosan csillogott. I am aware that what you say is true about the lady's resources, said he. At the same time you must admit that the occasion of a lady's marriage is a very suitable time for her friends and relatives to make some little effort upon her behalf. They may hesitate as to an acceptable wedding present. Let me assure them that this little bundle of letters would give more joy than all the candelabra and butter dishes in London. Tudatában vagyok annak, hogy amit a hölgy anyagi helyzetéről mond, igaz, mondta. Ugyanakkor el kell ismernie, hogy egy hölgyesküvője igen alkalmas időpont arra, hogy a barátai és rokonai tegyenek egy kis erőfeszítést érte. Lehet, hogy haboznak, milyen ajándék lenne megfelelő. Hadd biztosítsam őket arról, hogy ez a kis levélcsomó több örömet okozna, mint London. Összes gyertyatartója és vajtartója. It is impossible, said Holmes. Ez lehetetlen, mondta Holmes. Dear me, how unfortunate, cried Milverton, taking out a bulky pocketbook. I cannot help thinking that ladies are ill-advised in not making an effort. Look at this. He held up a little note with a coat of arms upon the envelope. That belongs to, well, perhaps it is hardly fair to tell the name until tomorrow morning. But at that time it will be in the hands of the lady's husband. And all because she will not find a beggarly sum which she could get by turning her diamonds into paste. It is such a pity. Now, you remember the sudden end of the engagement between the Honourable Miss Miles and Colonel Dorking? Only 2 days before the wedding, there was a paragraph in the Morning Post to say that it was all off. And why? It is almost incredible, but the absurd sum of £1,200 would have settled the whole question. Is it not pitiful? And here I find you, a man of sense, boggling about terms, when your client's future and honour are at stake. You surprise me, Mr. Holmes. Jaj nekem, milyen szerencsétlen! Kiáltott fel Milverton, miközben elővett egy terjedelmes jegyzetfüzetet. Nem tudom megérteni, hogy a hölgyek miért nem tesznek erőfeszítést. Nézze csak ezt! Felmutatott egy kis levelet, amelynek borítékján egy címer volt. Ez egy bizonyos hölgyé, nos, talán nem lenne igazságos elmondani a nevét holnap reggelig. De akkor már a férje kezében lesz. És mindez azért, mert nem találja meg azt a kolduszegény összeget, amit az ékszereit eladhatna érte. Milyen szánalmas! Emlékszik a hirtelen szakításra Miss Miles és Dorking ezredes között? 2 nappal az esküvő előtt jelent meg egy bekezdés a Morning Postban, hogy mindennek vége. És miért? Szinte hihetetlen, de a nevetséges összeget, 1200 fontot, megoldotta volna az egész ügyet. Nem szomorú? És itt találom magát, egy józan embert, aki a feltételeken akad fenn, amikor az ügyfele jövője és becsülete forog kockán. Meglep, Mr. Holmes. What I say is true, Holmes answered. The money cannot be found. Surely it is better for you to take the substantial sum which I offer than to ruin this woman's career, which can profit you in no way. Amit mondok, igaz, válaszolta Holmes. A pénzt nem lehet előteremteni. Biztosan jobb lenne, ha elfogadná a jelentős összeget, amit kínálok, mint tönkretenni ennek a nőnek a karrierjét, amely semmilyen hasznot nem hozhat önnek.
There you make a mistake, Mr. Holmes. An exposure would profit me indirectly to a considerable extent. I have 8 or 10 similar cases maturing. If it was circulated among them that I had made a severe example of the Lady Eva, I should find all of them much more open to reason. You see my point? A teved, Mr. Holmes. Egy nyilvánosságra hozatal közvetetten jelentős hasznot hozna nekem. 8-10 hasonló esetem van folyamatban. Ha elterjedne közöttük, hogy szigorú példát statuáltam Lady Eva esetében, akkor mindannyian sokkal inkább hajlandóak lennének az észszerűségre. Érti, mire gondolok? Holmes sprang from his chair. Holmes felugrott a székéből. Get behind him, Watson. Don't let him out. Now, sir, let us see the contents of that notebook. Álljon mögé, Watson. Ennyi engedj ki. Most, uram, lássuk annak a jegyzetfüzetnek a tartalmát. Milverton had glided as quick as a rat to the side of the room and stood with his back against the wall. Milverton olyan gyorsan, mint egy patkány, a szoba oldalához csúszott, és hátát a falnak vetette. Mr. Holmes, he said, turning the front of his coat and exhibiting the butt of a large revolver, which projected from the inside pocket. I have been expecting you to do something original. This has been done so often, and what good has ever come from it? I assure you that I am armed to the teeth, and I am perfectly prepared to use my weapons, knowing that the law will support me. Besides, your supposition that I would bring the letters here in a notebook is entirely mistaken. I would do nothing so foolish. And now, gentlemen, I have 1 or 2 little interviews this evening, and it is a long drive to Hampstead. Emmer Holmes, mondta, miközben megfordította a kabátját, és elővillantotta egy nagy revolver markolatát, amely a belső zsebéből állt ki. Számítottam rá, hogy valami eredetit próbál megtenni. Ezt már annyiszor megpróbálták, és miót hozott? Biztosíthatom, hogy fogvégig fegyverezve vagyok, és tökéletesen készen állok a fegyvereim használatára, tudván, hogy a törvény támogatni fog. Ráadásul az a feltételezése, hogy a leveleket egy jegyzetfüzetben hoztam ide, teljesen téves. Semmi olyat nem tennék, ami ennyire ostoba lenne. És most, uraim, ma este van 1-2 kisebb találkozóm, és hosszú út vezet Hampsteadbe. He stepped forward, took up his coat, laid his hand on his revolver, and turned to the door. Előrelépett, felvette a kabátját, kezét a revolverére tette, és az ajtó felé fordult. I picked up a chair, but Holmes shook his head, and I laid it down again. Felvettem egy széket, de Holmes megrázta a fejét, és visszatettem. With bow, a smile, and a twinkle, Milverton was out of the room, and a few moments after we heard the slam of the carriage door and the rattle of the wheels as he drove away. Egy meghajlással, egy mosollyal és egy villanással Milverton kisétált a szobából, és néhány pillanattal később hallottuk a hintó ajtajának csapódását és a kerekek zörgését, ahogy elhajtott. Holmes sat motionless by the fire, his hands buried deep in his trouser pockets, his chin sunk upon his breast, his eyes fixed upon the glowing embers. For half an hour he was silent and still. Then, with the gesture of a man who has taken his decision, he sprang to his feet and passed into his bedroom. A little later a rakish young workman, with a goatee beard and a swagger, lit his clay pipe at the lamp before descending into the street. "I'll be back some time, Watson," said he, and vanished into the night. I understood that he had opened his campaign against Charles Augustus Milverton, but I little dreamed the strange shape which that campaign was destined to take. Holmes mozdulatlanul ült a tűznél, kezei mélyen a nadrág zsebében, álla a mellkasára hajolt, szemei a parázsló hamura szegeződtek. Fél órán keresztül csendben és mozdulatlanul maradt. Majd egy olyan ember mozdulatával, aki meghozta a döntését, felpattant és átsietett a hálószobájába. Kis idő múlva egy fiatal, könnyed modorú munkás, kecskeszakállal és magabiztos fellépéssel meggyújtotta agyagpipáját a lámpánál, mielőtt lement volna az utcára. Valamikor visszatérek, Watson, mondta, majd eltűnt az éjszakában. Megértettem, hogy megkezdte hadjáratát Charles Augustus Milverton ellen, de nem is sejtettem, hogy milyen különös fordulatokat vesz majd ez a kampány. For some days Holmes came and went at all hours in this attire, but beyond a remark that his time was spent at Hampstead, and that it was not wasted, I knew nothing of what he was doing. At last, however, on a wild, tempestuous evening, when the wind screamed and rattled against the windows, he returned from his last expedition,
and having removed his disguise he sat before the fire and laughed heartily in his silent inward fashion. Néhány napig Holmes mindenféle időpontban jött-ment ebben az öltözékben, de azon kívül, hogy megjegyezte, idejét Hampsteadben töltötte, és nem veszett kárba, semmit sem tudtam arról, mit csinál. Végül azonban, egy vad, viharos estén, amikor a szél üvöltött és zörgött az ablakokon, visszatért utolsó expedíciójáról, és miután levette az álruháját, leült a tűz elé, és szívből nevetett, ahogy csendes, belső módján szokott. You would not call me a marrying man, Watson? Nem mondanád, hogy házasodni való ember vagyok, Watson? No, indeed. Valóban nem. You'll be interested to hear that I'm engaged. Érdekelni fog, hogy eljegyeztem magam. My dear fellow, I Driga Baratom. Gratulálok. To Milverton's housemaid. Milverton szobalányával. Good heavens, Holmes. Jóságos ég, Holmes. I wanted information, Watson. Információra volt szükségem, Watson. Surely you have gone too far? Biztosan túl messzire mentél. It was a most necessary step. I am a plumber with a rising business, Escott, by name. I have walked out with her each evening, and I have talked with her. Good heavens, those talks. However, I have got all I wanted. I know Milverton's house as I know the palm of my hand. Ez egy szükséges lépés volt. Vízvezetékszerelő vagyok, akinek virágzó üzlete van, Escott a nevem. Minden este elmentem vele sétálni, és beszélgettem vele. Jóságos ég, azok a beszélgetések. Minden esetre, megszereztem mindent, amit akartam. Olyan jól ismerem Milverton házát, mint a tenyeremet. But the girl, Holmes? De mi lesz a lánnyal, Holmes? He shrugged his shoulders. Megrántotta a vállát. You can't help it, my dear Watson. You must play your cards as best you can when such a stake is on the table. However, I rejoice to say that I have a hated rival, who will certainly cut me out the instant that my back is turned. What a splendid night it is. Nem tehetsz mást, drága Watson. A legjobban kell kijátszanod a kártyáidat, ha ilyen tét van az asztalon. Minden esetre örömmel mondom, hogy van egy gyűlölt vetétársam, aki biztosan átveszi a helyemet, amint hátat fordítok. Micsoda pompás éjszaka. You like this weather? Szereted az ilyen időjárást? It suits my purpose. Watson, I mean to burgle Milverton's house tonight. Pontosan megfelel a céljaimnak. Watson, ma este betörök Milverton házába. I had a catching of the breath, and my skin went cold at the words, which were slowly uttered in a tone of concentrated resolution. As a flash of lightning in the night shows up in an instant every detail of a wild landscape, so at one glance I seemed to see every possible result of such an action, the detection, the capture, the honored career ending in irreparable failure and disgrace. My friend himself lying at the mercy of the odious Milverton. Elakadt a lélegzetem, és bőröm megfagyott a szavak hallatán, amelyeket lassan, összpontosított eltökéltséggel mondott. Ahogy egy éjszakai villámlás egy pillanat alatt megvilágítja egy vadtáj minden részletét, úgy egyetlen pillantással láttam meg egy ilyen cselekedet minden lehetséges következményét, felfedezés, elfogás, a becsületes karrier helyrehozhatatlan kudarcba és szégyenbe zuhanása. Barátom maga pedig Milverton kényekedvére ki van szolgáltatva. For heaven's sake, Holmes, think what you are doing, I cried. Az ég szerelmére, Holmes, gondold át, mit csinálsz? Kiáltottam. My dear fellow, I have given it every consideration. I am never precipitate in my actions, nor would I adopt so energetic and, indeed, so dangerous a course, if any other were possible. Let us look at the matter clearly and fairly. I suppose that you will admit that the action is morally justifiable, though technically criminal. To burgle his house is no more than to forcibly take his pocketbook, an action in which you were prepared to aid me. Drága barátom, minden szempontból mérlegeltem a dolgot. Soha nem vagyok elhamarkodott a cselekedeteimben, és nem választanék ilyen energikus, sőt, veszélyes utat, ha bármilyen más lehetőség létezne. Nézzük meg tisztán és tisztességesen a dolgot. Feltételezem, hogy elizömöd, hogy az akció erkölcsileg igazolható, bár technikailag bűncselekmény. Betörni a házába nem több, mint erőszakkal elvenni a pénztárcáját, ez egy olyan cselekedet,
amelyben hajlandó lettél volna segíteni nekem. I turned it over in my mind. Átgondoltam. Yes, I said, it is morally justifiable so long as our object is to take no articles save those which are used for an illegal purpose. Igen, mondtam, erkölcsileg igazolható, amíg célunk az, hogy ne vegyünk el semmilyen tárgyat, kivéve azokat, amelyeket illegális célra használnak. Exactly. Since it is morally justifiable, I have only to consider the question of personal risk. Surely a gentleman should not lay much stress upon this, when a lady is in most desperate need of his help. Pontosan. Mivel erkölcsileg igazolható, már csak a személyes kockázat kérdését kell mérlegelnem. Biztosan nem szabad egy úriembernek túlságosan nagy hangsúlyt fektetnie erre, amikor egy hölgy a legkétségbeesettebb helyzetben van, és szüksége van a segítségére. You will be in such a false position. Olyan kényes helyzetben leszel. Well, that is part of the risk. There is no other possible way of regaining these letters. The unfortunate lady has not the money, and there are none of her people in whom she could confide. Tomorrow is the last day of grace, and unless we can get the letters tonight, this villain will be as good as his word and will bring about her ruin. I must, therefore, abandon my client to her fate, or I must play this last card. Between ourselves, Watson, it's a sporting duel between this fellow Milverton and me. He had, as you saw, the best of the first exchanges, but my self-respect and my reputation are concerned to fight it to a finish. Nos, ez része a kockázatnak. Nincs más lehetséges módja annak, hogy visszaszerezzük ezeket a leveleket. A szerencsétlen hölgynek nincs pénze, és nincs senki a környezetében, akiben megbízhatna. Holnap van az utolsó határidő, és ha ma este nem szerezzük meg a leveleket, ez a gazember állni fogja a szavát, és tönkreteszi őt. Így hát el kell hagynom az ügyfelemet a sorsára, vagy játszanom kell az utolsó kártyámmal. Magunk között, Watson, ez egy sportos párbaj Milverton. És köztem. Ahogy láthattad, az első körökben ő volt fölényben, de a becsületem és a hírnevem megköveteli, hogy végigküzdjem. Well, I don't like it, but I suppose it must be, said I. When do we start? Nos, nem tetszik, de gondolom, muszáj lesz, mondtam. Mike her indolent? You are not coming. Te nem jössz. Then you are not going, said I give you my word of honor, and I never broke it in my life, that I will take a cab straight to the police station and give you away, unless you let me share this adventure with you. Akkor te sem mész, mondtam. Szavamra mondom, és soha nem szektem meg, hogy azonnal fogok egy kocsit, és egyenesen a rendőrségre megyek, hogy feladjalak, ha csak nem hagyod, hogy osztozzak ezen a kalandon veled. You can't help me. Nem tudsz segíteni nekem. How do you know that? You can't tell what may happen. Anyway, my resolution is taken. Other people besides you have self-respect and even reputations. Ha nem tudod? Nem tudhatod, mi történhet. Minden esetre, az elhatározásom megszületett. Más embereknek is van önbecsülésük, és még hírnevük is. Holmes had looked annoyed, but his brow cleared, and he clapped me on the shoulder. Holmes bosszúsnak tűnt, de aztán arca kitisztult, és megveregette a vállam. Well, well, my dear fellow, be it so. We have shared this same room for some years, and it would be amusing if we ended by sharing the same cell. You know, Watson, I don't mind confessing to you that I have always had an idea that I would have made a highly efficient criminal. This is the chance of my lifetime in that direction. See here. He took a neat little leather case out of a drawer, and opening it he exhibited a number of shining instruments. This is a first-class, up-to-date burgling kit, with nickel-plated jemmy, diamond-tipped glass cutter, adaptable keys, and every modern improvement which the march of civilization demands. Here, too, is my dark lantern. Everything is in order. Have you a pair of silent shoes? Nos, drága barátom, legyen hát. Évek óta osztozunk ezen a szobán, és mókás lenne, ha végül ugyanazon a cellán is osztoznánk. Tudod, Watson, nem bánom, ha bevallom neked, hogy mindig is volt egy elképzelésem, miszerint hatékony bűnöző lettem volna. Ez életem nagy lehetősége ebben az irányban. Nézd csak! Elővett egy elegáns kis bőrtokot egy fiókból, és kinyitva megmutatott egy csillogószerszámkészletet.
Ez egy első osztályú, modern betörőkészlet, nikkel bevonatú pajszerrel, gyémánthegyű üvegvágóval, univerzális kulcsokkal és mindenkorszerű újítással, amit a civilizáció fejlődése megkíván. Itt van az én sötét lámpám is. Minden készen áll. Van egy pár csendes cipőd? I have rubber-soled tennis shoes. Van egy gumitalpú teniszkipőm. Excellent. And a mask? Kiváló. És állarc? I can make a couple out of black silk. Tudok készíteni egy párat fekete selyemből. I can see that you have a strong, natural turn for this sort of thing. Very good. Do you make the masks? We shall have some cold supper before we start. It is now 9:30. At 11 we shall drive as far as Church Row. It is a quarter of an hour's walk from there to Appledore Towers. We shall be at work before midnight. Milverton is a heavy sleeper and retires punctually at 10:30. With any luck we should be back here by 2, with the Lady Eva's letters in my pocket. Látom, hogy van természetes hajlamod az efféle dolgokhoz. Nagyon jó, te készítsd el az állarcokat. Hideg vacsorát eszünk, mielőtt indulunk. Most 9:30 van. 11-kor elmegyünk a Church Rowig. Onnan negyedórás séta az Appledore Towers. Még éjfél előtt munkához látunk. Milverton mélyen alszik, és mindig pontosan 10:30-kor tér nyugovóra. Ha szerencsénk van, 2 órára visszatérünk, Lady Eva leveleivel a zsebemben. Holmes and I put on our dress clothes, so that we might appear to be 2 theatergoers homeward bound. In Oxford Street we picked up a hansom and drove to an address in Hampstead. Here we paid off our cab, and with our greatcoats buttoned up, for it was bitterly cold, and the wind seemed to blow through us, we walked along the edge of the heath. Holmes és én felvettük az ünnepi ruhánkat, hogy úgy tűnjön, mintha 2 színházból hazatérő ember lennénk. Az Oxford Streeten felvettünk egy komflist, és elhajtottunk egy Hampsteadi címre. Itt kifizettük a kocsit, és begombolt nagykabátban, mert rettentően hideg volt, és úgy tűnt, mintha a szél átjárna minket, sétáltunk a rét szélén. It's a business that needs delicate treatment, said Holmes. These documents are contained in a safe in the fellow's study, and the study is the anteroom of his bedchamber. On the other hand, like all these stout, little men who do themselves well, he is a plethoric sleeper. Agatha, that's my fiancé, says it is a joke in the servants' hall that it's impossible to wake the master. He has a secretary who is devoted to his interests, and never budges from the study all day. That's why we are going at night. Then he has a beast of a dog which roams the garden. I met Agatha late the last 2 evenings, and she locks the brute up so as to give me a clear run. This is the house, this big one in its own grounds. Through the gate, now to the right among the laurels. We might put on our masks here, I think. You see, there is not a glimmer of light in any of the windows, and everything is working splendidly. Ez egy olyan ügy, amely finom bánásmódot igényel, mondta Holmes. Ezek az iratok egy páncélban vannak az ember dolgozószobájában, és a dolgozószoba az ő hálószobája előtti helyiség. Másrészről, mint minden ilyen köpcös, jól élő kis ember, ő is mélyen alszik. Agatha, ő a mennyasszonyom, azt mondja, hogy a szolgálók viccelődnek vele, hogy lehetetlen felébreszteni a mestert. Van egy titkára, aki elkötelezetten szolgálja az érdekeit, és egész nap nem mozdul a dolgozószobából. Ezért megyünk éjszaka. Aztán van egy vadkutyája, amely a kertben csatangol. Találkoztam Agathával az elmúlt 2 este, és bezárta a fenevadat, hogy szabad utat adjon nekem. Ez a ház, ez a nagy a saját birtokán. A kapun át, most jobbra a babérbokrok között. Azt hiszem, itt felvehetjük az állarcainkat. Látod, egyik ablakban sincs egyetlen fénycsóva sem, és minden tökéletesen működik. With our black silk face coverings, which turned us into 2 of the most truculent figures in London, we stole up to the silent, gloomy house. A sort of tiled veranda extended along one side of it, lined by several windows and 2 doors. Fekete sejem állarcainkkal, amelyek 2 félelmetes londoni alakkká változtattak minket, lopakodva közeledtünk a csendes, komor házhoz. Egyfajta csempézett veranda húzódott végig az egyik oldalán, több ablakkal és 2 ajtóval. That's his bedroom, Holmes whispered. This door opens straight into the study. It would suit us best, but it is bolted as well as locked, and we should make too much noise getting in. Come round here. There's a greenhouse which opens into the drawing room. Ez az ő hálószobája, suttogta Holmes.
Ez az ajtó egyenesen a dolgozószobába nyílik. Ez lenne a legjobb számunkra, de be van zárva és reteszelve, és túl nagy zajt csapnánk a bejutással. Gyere ide! Van egy üvegház, amely a szalomba nyílik. The place was locked, but Holmes removed a circle of glass and turned the key from the inside. A hely zárva volt, de Holmes eltávolított egy üvegkört, és belülről elfordította a kulcsot. An instant afterwards he had closed the door behind us, and we had become felons in the eyes of the law. Egy pillanattal később becsukta mögöttünk az ajtót, és a törvény szemében bűnözőkké váltunk. The thick, warm air of the conservatory and the rich, choking fragrance of exotic plants took us by the throat. A téli kert sűrű, meleg levegője és az egzotikus növények gazdag, folytó illata megcsapott minket. He seized my hand in the darkness and led me swiftly past banks of shrubs which brushed against our faces. Megfogta a kezem a sötétben, és gyorsan vezetett a bokrok sorai mellett, amelyek az arcunkhoz. Értek? Holmes had remarkable powers, carefully cultivated, of seeing in the dark. Holmesnek figyelemre méltó, gondosan fejlesztett képessége volt a sötétben látni. Still holding my hand in one of his, he opened a door, and I was vaguely conscious that we had entered a large room in which a cigar had been smoked not long before. Még mindig fogta a kezem az egyik kezével, kinyitott egy ajtót, és halványan érzékeltem, hogy egy nagy szobába léptünk, ahol nemrég szivaroztak. Tapogatva haladt a bútorok között, kinyitott egy másik ajtót, majd becsukta mögöttünk. Putting out my hand I felt several coats hanging from the wall, and I understood that I was in a passage. Kinyújtottam a kezem, és több kabátot éreztem a falon lógni, így megértettem, hogy egy folyosón vagyok. We passed along it and Holmes very gently opened a door upon the right-hand side. Áthaladtunk rajta, és Holmes nagyon óvatosan kinyitott egy ajtót a jobb oldalon. Something rushed out at us and my heart sprang into my mouth, but I could have laughed when I realized that it was the cat. Valami ránk rohant, és a szívem a torkomba ugrott, de nevethettem volna, amikor rájöttem, hogy csak egy macska volt. A fire was burning in this new room, and again the air was heavy with tobacco smoke. Egy tűz égett ebben az új szobában, és a levegőt ismét dohányfüst töltötte meg. Holmes entered on tiptoe, waited for me to follow, and then very gently closed the door. Holmes lábújhegyen lépett be, megvárt, hogy kövessem, majd nagyon óvatosan becsukta az ajtót. We were in Milverton's study, and a portiere at the farther side showed the entrance to his bedroom. Milverton dolgozószobájában voltunk, és egy portiere a távolabbi oldalon jelezte a hálószobája bejáratát. It was a good fire, and the room was illuminated by it. Jó tűz égett, és a szobát az világította meg. Near the door I saw the gleam of an electric switch, but it was unnecessary, even if it had been safe, to turn it on. Az ajtó közelében megláttam egy villanykapcsoló fényét, de nem volt szükség rá, hogy bekapcsoljam, még ha biztonságos lett volna is. At one side of the fireplace was a heavy curtain which covered the bay window we had seen from outside. A kandalló egyik oldalán egy nehéz függöny volt, amely eltakarta a külső ablakfülkét, amit kívülről láttunk. On the other side was the door which communicated with the veranda. A másik oldalon volt az ajtó, amely a verandára vezetett. A desk stood in the center, with a turning chair of shining red leather. Egy íróasztal állt a közepén, egy forgó piros bőrszékkel. Opposite was a large bookcase, with a marble bust of Athene on the top. Szemben egy nagy könyvszekrény volt, a tetején egy márvány Athéné mellszoborral. In the corner, between the bookcase and the wall, there stood a tall, green safe, the firelight flashing back from the polished brass knobs upon its face. A sarokban, a könyvszekrény és a fal között, egy magas, zöld széf állt, a tűzfénye visszaverődött a polírozott sárgarész gombokról az elején. Holmes stole across and looked at it. Holmes odalopódzott, és megnézte. Then he crept to the door of the bedroom, and stood with slanting head listening intently. Aztán a hálószoba ajtajához lopakodott, és oldalra hajtott fejjel figyelt. No sound came from within. Belülről nem jött hang. Meanwhile it had struck me that it would be wise to secure our retreat through the outer door, so I examined it. Közben eszembe jutott, hogy bölcs dolog lenne biztosítani a visszavonulásunkat a külső ajtón keresztül, ezért megvizsgáltam. To my amazement, it was neither locked nor bolted. Meglepetésemre az ajtó nem volt zárva, sem reteszelve. I touched Holmes on the arm, and he turned his masked face in that direction. Megérintettem Holmes karját, és ő abba az irányba fordította állarcos arcát.
So himstart, and ha weiß evidently surprised-as első láttam, hogy megrezzen, és nyilvánvalóan ő is annyira meglepődött, mint én. I don't like it, he whispered, putting his lips to my very ear. I can't quite make it out. Anyhow, we have no time to lose. Nem tetszik, suttogta, miközben ajkait a fülemhez közelítette. Nem értem egészen. Minden esetre nincs vesztegetni való időnk. Can I do anything? Tudok valamit tenni? Yes, stand by the door. If you hear anyone come, bolt it on the inside, and we can get away as we came. Igen, állj az ajtóhoz. Ha valakit hallasz közeledni, reteszeld el belülről, és el tudunk menni, ahogy jöttünk. If they come the other way, we can get through the door if our job is done, or hide behind these window curtains if it is not. Do you understand? Ha másik irányból jönnek, akkor kimehetünk az ajtón, ha a munkánk kész, vagy elbújhatunk az ablakfüggöny mögött, ha nem. Érted? I nodded and stood by the door. Bólintottam, és megálltam az ajtónál. My first feeling of fear had passed away, and I thrilled now with a keener zest than I had ever enjoyed when we were the defenders of the law instead of its defiers. Az első félelmem elmúlt, és most izgatottabb lettem, mint valaha, amikor a törvény védelmezői helyett annak megszegői voltunk. The high object of our mission, the consciousness that it was unselfish and chivalrous, the villainous character of our opponent, all added to the sporting interest of the adventure. Küldetésünk nemes célja, az önzetlenség és lovagiasság tudata, ellenfelünk gonosz jelleme mind. Hozzájárult a kaland sportos izgalmához. Far from feeling guilty, I rejoiced and exulted in our dangers. Nem éreztem bűntudatot, hanem örültem és ünnepeltem a veszélyeinket. With a glow of admiration I watched Holmes unrolling his case of instruments and choosing his tool with the calm, scientific accuracy of a surgeon who performs a delicate operation. Csodálattal néztem, ahogy Holmes kinyitotta szerszámos készletét, és nyugodt, tudományos pontossággal választotta ki az eszközt, mint egy sebész, aki finom műtétet végez. I knew that the opening of safes was a particular hobby with him, and I understood the joy which it gave him to be confronted with this green and gold monster, the dragon which held in its maw the reputations of many fair ladies. Tudtam, hogy a széfek feltörése különös hobbija volt, és megértettem az örömét, hogy szembenézhetett ezzel a zöld arany szörnyeteggel, a sárkánnyal, amely sok tisztességes hölgy hírnevét tartotta a szájában. Turning up the cuffs of his dress coat, he had placed his overcoat on a chair. Holmes laid out 2 drills, a jemmy, and several skeleton keys. Felhajtotta az öltönykabátja manzsettáját, az overcoatját egy székre helyezte, Holmes 2 fúrót, egy feszítővasat és több csontvászkulcsot rakott ki. I stood at the center door with my eyes glancing at each of the others, ready for any emergency, though, indeed, my plans were somewhat vague as to what I should do if we were interrupted. A központi ajtónál álltam, és a szememmel figyeltem a többi ajtót, készen állva minden eshetőségre, bár valójában kissé homályos volt a tervem, hogy mit tegyek, ha megzavarnak minket. For half an hour, Holmes worked with concentrated energy, laying down one tool, picking up another, handling each with the strength and delicacy of the trained mechanic. Fél órán át Holmes összpontosított energiával dolgozott, egyik szerszámot letette, másikat felvette, mindegyiket az edzett szerelő erejével és finomságával kezelve. Finally I heard a click, the broad green door swung open, and inside I had a glimpse of a number of paper packets, each tied, sealed, and inscribed. Végül hallottam egy kattanást, a széles zöld ajtó kinyílt, és belül megláttam néhány papírcsomagot, mindegyiket megkötve, lepecsételve és feliratozva. Holmes picked one out, but it was as hard to read by the flickering fire, and he drew out his little dark lantern, for it was too dangerous, with Milverton in the next room, to switch on the electric light. Holmes kiválasztott egyet, de nehezen lehetett olvasni a pislákoló tűznél, így előhúzta kis sötét lámpáját, mivel túl veszélyes lett volna felkapcsolni a villanyt, miközben Milverton a szomszéd szobában volt. Suddenly I saw him halt, listen intently, and then in an instant he had swung the door of the safe to, picked up his coat, stuffed his tools into the pockets, and darted behind the window curtain, motioning me to do the same. Hirtelen láttam, hogy megáll, figyelmesen hallgatózik, majd egy pillanat alatt becsapta a széf ajtaját, felvette a kabátját, a szerszámait a zsebébe dugta, és az ablakfüggöny mögé ugrott, intve nekem, hogy tegyem ugyanezt.
It was only when I had joined him there that I heard what had alarmed his quicker senses. Csak amikor csatlakoztam hozzá, hallottam meg, mi riasztotta meg az ő gyorsabb érzékeit. There was a noise somewhere within the house. Valahonnan a házból zaj hallatszott. A door slammed in the distance. Egy ajtó csapódott be a távolban. Then a confused, dull murmur broke itself into the measured thud of heavy footsteps rapidly approaching. Majd egy zavaros, tompa mormogás tört meg, és átalakult a nehéz lépések mért ütemes dübörgésévé, ahogy gyorsan közeledtek. They were in the passage outside the room. A szobán kívüli folyosón voltak. They paused at the door. Megálltak az ajtónál. The door opened. Az ajtó kinyílt. There was a sharp snick as the electric light was turned on. Éles kattanás hallatszott, ahogy felkapcsolták a villanyt. The door closed once more, and the pungent reek of a strong cigar was borne to our nostrils. Az ajtó ismét becsukódott, és erős szivaréles szaga csapta meg az orrunkat. Then the footsteps continued backward, and forward, within a few yards of us. Aztán a lépések folytatódtak előre-hátra, néhány méterre tőlünk. Finally there was a creak from a chair, and the footsteps ceased. Végül egy szék nyikorgása hallatszott, és a lépések abba maradtak. Then a key clicked in a lock, and I heard the rustle of papers. Aztán egy kulcs kattanása hallatszott egy zárban, és papírok zörgését hallottam. So far I had not dared to look out, but now I gently parted the division of the curtains in front of me and peeped through. Eddig nem mertem kinézni, de most finoman szétválasztottam a függönyök széleit magam előtt, és átkukucskáltam. From the pressure of Holmes's shoulder against mine, I knew that he was sharing my observations. Holmes vállának nyomásából tudtam, hogy ő is osztozik a megfigyeléseimen. Right in front of us, and almost within our reach, was the broad, rounded back of Milverton. Közvetlenül előttünk, szinte elérhető közelségben, ott volt Milverton széles, kerek háta. It was evident that we had entirely miscalculated his movements, that he had never been to his bedroom, but that he had been sitting up in some smoking or billiard room in the farther wing of the house, the windows of which we had not seen. Nyilvánvaló volt, hogy teljesen félrekalkuláltuk a mozdulatait, soha nem ment be a hálószobájába, hanem a ház távolabbi szárnyában lévő dohányzó vagy biliárdszobában ült, amelynek ablakait nem láttuk. His broad, grizzled head, with its shining patch of baldness, was in the immediate foreground of our vision. Széles, őszes feje, a fényes kopasz folttal, látóterünk közvetlen előterében volt. He was leaning far back in the red leather chair, his legs outstretched, a long, black cigar projecting at an angle from his mouth. Mélyen hátradőlt a piros bőrszékben, kinyújtott lábakkal, egy hosszú, fekete szivar meredezett szögben a szájából. He wore a semi-military smoking jacket, claret-colored, with a black velvet collar. Félig katonai dohányzóköpenyt viselt, bordó színűt, fekete bársonygallérral. In his hand he held a long, legal document which he was reading in an indolent fashion, blowing rings of tobacco smoke from his lips as he did so. A kezében egy hosszú jogi dokumentumot tartott, amelyet hanyagul olvasott, miközben dohányfüst karikákat fújt ki a szájából. There was no promise of a speedy departure in his composed bearing and his comfortable attitude. Nyugodt viselkedése és kényelmes testtartása nem ígért gyors távozást. I felt Holmes's hand steal into mine and give me a reassuring shake, as if to say that the situation was within his powers and that he was easy in his mind. Éreztem, hogy Holmes keze az enyémbe csúszik, és biztatóan megszorítja, mintha azt mondaná, hogy a helyzet az irányítása alatt van, és nyugodt a lelke. I was not sure whether he had seen what was only too obvious from my position, that the door of the safe was imperfectly closed, and that Milverton might at any moment observe it. Nem voltam biztos benne, hogy látta-e, ami az én pozíciómból túlságosan is nyilvánvaló volt, hogy a széf ajtaja félig nyitva van, és Milverton bármelyik pillanatban észreveheti. In my own mind I had determined that if I were sure, from the rigidity of his gaze, that it had caught his eye, I would at once spring out, throw my great coat over his head, pinion him, and leave the rest to Holmes. A fejemben eldöntöttem, hogy ha biztos lennék benne, hogy Milverton tekintetének merevsége elárulja, hogy észrevette, azonnal kiugranék, a kabátomat a fejére dobnám, lefognám, és a többit Holmesra hagynám. But Milverton never looked up. De Milverton soha nem nézett fel. He was languidly interested by the papers in his hand, and page after page was turned as he followed the argument of the lawyer.
Lustán érdeklődött a kezében tartott papírok iránt, és lapról lapra fordította őket, miközben követte az ügyvéd érvelését. At least, I thought, when he has finished the document and the cigar he will go to his room, but before he had reached the end of either, there came a remarkable development, which turned our thoughts into quite another channel. Azt gondoltam, legalábbis ha befejezi a dokumentumot és a szivart, elmegy a szobájába, de mielőtt bármelyiknek a végére ért volna, egy figyelemre méltó fejlemény történt, amely egészen más irányba terelte a gondolatainkat. Several times I had observed that Milverton looked at his watch, and once he had risen and sat down again, with a gesture of impatience. Többször is megfigyeltem, hogy Milverton az órájára nézett, és egyszer fel is állt, majd újra leült egy türelmetlen mozdulattal. The idea, however, that he might have an appointment at so strange an hour never occurred to me until a faint sound reached my ears from the veranda outside. Az a gondolat azonban, hogy ilyen furcsa órában lehet egy találkozója, soha nem fordult meg a fejemben, míg egy halk hang el nem ért a fülemhez a verandáról. Milverton dropped his papers and sat rigid in his chair. Milverton ledobta a papírjait, és mereven ült a székében. The sound was repeated, and then there came a gentle tap at the door. A hang megismétlődött, majd halk kopogtatás hallatszott az ajtón. Milverton rose and opened it. Milverton felállt, és kinyitotta az ajtót. Well, said he, curtly, you are nearly half an hour late. Nos, mondta röviden, majdnem fél órát késtél. So this was the explanation of the unlocked door and of the nocturnal vigil of Milverton. Tehát ez volt a magyarázat a nyitott ajtóra és Milverton éjszakai virasztására. There was the gentle rustle of a woman's dress. Halk susogás hallatszott, ahogy egy nő ruhája súrolta a padlót. I had closed the slit between the curtains as Milverton's face had turned in our direction, but now I ventured very carefully to open it once more. Összezártam a függönyrészt, amikor Milverton arca a mi irányunkba fordult, de most nagyon. Óvatosan ismét kinyitottam. He had resumed his seat, the cigar still projecting at an insolent angle from the corner of his mouth. Ismét leült, a szivar még mindig kihívó szögben lógott a szája sarkában. In front of him, in the full glare of the electric light, there stood a tall, slim, dark woman, a veil over her face, a mantle drawn round her chin. Előtte, az elektromos fény teljes ragyogásában, egy magas, karcsú, sötét nő állt, fátyollal az arcán, egy köpeny a nyaka köré húzva. Her breath came quick and fast, and every inch of the lithe figure was quivering with strong emotion. Gyorsan és szaporán vette a levegőt, és minden egyes centiméter ereszkedett az erős érzelemtől. Well, said Milverton, you made me lose a good night's rest, my dear. I hope you'll prove worth it. You couldn't come any other time, eh? Nos, mondta Milverton, jó éjszakai pihenést vettél el tőlem, kedvesem. Remélem, megéri majd. Máskor nem tudtál jönni, mi? The woman shook her head. A nő megrázta a fejét. Well, if you couldn't, you couldn't. If the countess is a hard mistress, you have your chance to get level with her now. Nos, ha nem tudtál, hát nem tudtál. Ha a grófnő szigorú úrnő, most megvan az esélyed, hogy kiegyenlítsd vele a számlát. Bless the girl, what are you shivering about? That's right. Pull yourself together. Now, let us get down to business. Áldott lány, miért reszkedsz? Így van. Szedd össze magad. Most térjünk rá az üzletre. He took a notebook from the drawer of his desk. Elővett egy jegyzetfüzetet az íróasztala fiókjából. You say that you have 5 letters which compromise the Countess d'Albert. You want to sell them. I want to buy them. So far so good. It only remains to fix a price. I should want to inspect the letters, of course. If they are really good specimens, great heavens, is it you? Azt mondod, van 5 levöld, amelyek kompromittálják d'Albert grófnőt. T.L.A. Caradadnio Keat. Én meg akarom venni. Eddig rendben. Csak az ár meghatározása maradt hátra. Természetesen szeretném megvizsgálni a leveleket. Ha valóban jó példányok, mennyei ég, te vagy az? The woman, without a word, had raised her veil and dropped the mantle from her chin. A nő egy szó nélkül felemelte a fátylát, és leengedte a köpenyt az álláról. It was a dark, handsome, clear-cut face which confronted Milverton, a face with a curved nose, strong, dark eyebrows shading hard, glittering eyes, and a straight, thin-lipped mouth set in a dangerous smile.
sötét, jóképű, markáns arc nézett szembe Milvertonnal, egy arc görbe orral, erős, sötét szemöldökkel, amely kemény, csillogó szemeket árnyékolt, és egyenes, vékony ajkú szájjal, amely egy veszélyes mosolyban ült. It is I, she said, the woman whose life you have ruined. Én vagyok az, mondta, az a nő, akinek az életét tönkretetted. Milverton laughed, but fear vibrated in his voice. Milverton nevetett, de a félelem ott remegett a hangjában. You were so very obstinate, said he. Why did you drive me to such extremities? I assure you I wouldn't hurt a fly of my own accord, but every man has his business, and what was I to do? I put the price well within your means. You would not pay. Annyira makacs voltál, mondta. Miért hajszoltál ilyen végletekig? Biztosíthatlak, hogy saját akaratomból még egy legyet sem bántanék, de minden embernek megvan a maga üzlete, és mit tehettem volna? Az árat a lehetőségeidhez igazítottam. Nem fizettél. So you sent the letters to my husband, and he, the noblest gentleman that ever lived, a man whose boots I was never worthy to lace, he broke his gallant heart and died. Így hát elküldted a leveleket a férjemnek, és ő, a legnemesebb férfi, aki valaha élt, egy ember, akinek a csizmáját sem voltam méltó bekötni, összetörte hősies szívét, és meghalt. You remember that last night, when I came through that door, I begged and prayed you for mercy, and you laughed in my face as you are trying to laugh now, only your coward heart cannot keep your lips from twitching. Emlékszel arra az utolsó éjszakára, amikor azon az ajtón keresztül jöttem be, könyörögtem és imádkoztam irgalomért, és te az arcomba nevettél, ahogy most is próbálsz nevetni, csak a gyáva szíved nem tudja megakadályozni, hogy az ajkad rángatózon. Yes, you never thought to see me here again, but it was that night which taught me how I could meet you face to face, and alone. Well, Charles Milverton, what have you to say? Igen, soha nem gondoltad, hogy újra látni fogsz itt, de az az éjszaka megtanította nekem, hogyan találkozhatok veled szemtől szemben, egyedül. N.O.S. Charles Milverton, MIT Mundazer? Don't imagine that you can bully me, said he, rising to his feet. I have only to raise my voice and I could call my servants and have you arrested. But I will make allowance for your natural anger. Leave the room at once as you came, and I will say no more. Ne hidd, hogy megfélemlíthetsz, mondta, miközben felállt. Csak fel kell emelnem a hangomat. És behívhatom a szolgáimat, hogy letartóztassanak. De tekintettel leszek a természetes haragodra. Azonnal hagyd el a szobát, ahogy jöttél, és nem mondok többet. The woman stood with her hand buried in her bosom, and the same deadly smile on her thin lips. A nő állt, kezét a mellkasában tartva, és ugyanaz a halálos mosoly ült vékony ajkain. You will ruin no more lives as you have ruined mine. You will wring no more hearts as you wrung mine. I will free the world of a poisonous thing. Take that, you hound, and that, and that, and that. Nem fogsz több életet tönkretenni, mint ahogy az enyémet tönkretetted. Nem fogsz több szívet összetörni, mint ahogy az enyémet összetörted. Megszabadítom a világot egy mérgező lénytől. Vedd ezt, te kutya, és ezt, és ezt, és ezt. She had drawn a little gleaming revolver and emptied barrel after barrel into Milverton's body, the muzzle within 2 feet of his shirt front. Előhúzott egy kis, fényes revolvert, és csövét 2 lábnyira Milverton ingétől, töltény után töltényt lőtt a testébe. He shrank away and then fell forward upon the table, coughing furiously and clawing among the papers. Ő hátrahúzódott, majd előre esett az asztalra, vadul köhögve és a papírok közt kaparászva. Then he staggered to his feet, received another shot, and rolled upon the floor. Aztán támolyogva felállt, kapott még egy lövést, és a padlóra zuhant. You've done me, he cried, and lay still. Elvégeztél, kiáltotta, majd mozdulatlanul feküdt. The woman looked at him intently, and ground her heel into his upturned face. A nő erősen nézte őt, majd sarkával az arcába taposott. She looked again, but there was no sound or movement. Ismét megnézte, de nem volt semmi hang vagy mozgás. Egy éles zizegést hallottam, a kinti éjszakai levegő beáramlott a felforrósodott szobába, és a bosszúálló eltűnt. No interference upon our part could have saved the man from his fate, but, as the woman poured bullet after bullet into Milverton's shrinking body, I was about to spring out, when I felt Holmes's cold, strong grasp upon my wrist.
Semmiféle beavatkozásunk sem menthette volna meg a férfit a sorsától, de amikor a nő töltény után töltényt eresztett Milverton összehúzódó testébe, épp kiugrottam volna, amikor éreztem Holmes hideg, erős szorítását a csuklómon. I understood the whole argument of that firm, restraining grip, that it was no affair of ours, that justice had overtaken a villain, that we had our own duties and our own objects, which were not to be lost sight of. Értettem annak a szilárd, visszatartó szorításnak az egész érvét, hogy ez nem a mi ügyünk, az igazság utolérte a gazembert, és nekünk megvannak a saját kötelességeink és céljaink, amelyeket nem szabad szem elől tévesztenünk. But hardly had the woman rushed from the room when Holmes, with swift, silent steps, was over at the other door. Alig rohant ki a nő a szobából, Holmes már gyors, hangtalan léptekkel az ajtónál volt. He turned the key in the lock. At the same instant we heard voices in the house and the sound of hurrying feet. Elfordította a kulcsot a zárban. Ugyanebben a pillanatban hallottuk a hangokat a házban és a sietős léptek zaját. The revolver shots had roused the household. A revolverlövések felverték a ház népét. With perfect coolness Holmes slipped across to the safe, filled his two arms with bundles of letters, and poured them all into the fire. Teljes nyugalommal Holmes odalépett a széfhez, megtöltötte mindkét karját levélkötegekkel, és mindet a tűzbe dobta. Again and again he did it, until the safe was empty. Újra és újra megtette, míg a széf ki nem ürült. Someone turned the handle and beat upon the outside of the door. Valaki megfordította a kilincset, és ütni kezdte az ajtót kívülről. Holmes looked swiftly round. The letter which had been the messenger of death for Milverton lay, all mottled with his blood, upon the table. Holmes gyorsan körbenézett. Az a levél, amely Milverton halálhírnöke volt, vérfoltokkal tarkítva hevert az asztalon. Holmes tossed it in among the blazing papers. Holmes bedobta a lángoló papírok közé. Then he drew the key from the outer door, passed through after me, and locked it on the outside. Aztán kihúzta a kulcsot a külső ajtóból, utánam lépett, és kívülről bezárta. This way, Watson, said he, we can scale the garden wall in this direction. Erre, Watson, mondta, erre megmászhatjuk a kertfalát. I could not have believed that an alarm could have spread so swiftly. El sem hittem volna, hogy a riasztás ilyen gyorsan terjedhet. Looking back, the huge house was one blaze of light. Visszanézve, a hatalmas ház egy fényáradatban úszott. The front door was open, and figures were rushing down the drive. A bejárati ajtó nyitva volt, és alakok rohantak le a felhajtón. The whole garden was alive with people, and one fellow raised a view hello as we emerged from the veranda and followed hard at our heels. Az egész kert tele volt emberekkel, és egy fickó felkiáltott, amikor kiléptünk a verandáról, és szorosan a nyomunkban volt. Holmes seemed to know the grounds perfectly, and he threaded his way swiftly among a plantation of small trees, I close at his heels, and our foremost pursuer panting behind us. Holmes úgy tűnt, tökéletesen ismeri a területet, és gyorsan navigált a kis fák ültetvénye között, én szorosan a nyomában, míg az elől haladó üldözőnk zihálva követett minket. It was a 6-foot wall which barred our path, but he sprang to the top and over. Egy 6 láb magas fal zárta el az utunkat, de ő felugrott a tetejére, majd átmászott. As I did the same I felt the hand of the man behind me grab at my ankle, but I kicked myself free and scrambled over a grass-strewn coping. Amikor ugyanezt tettem, éreztem, hogy a mögöttem lévő férfi megragadja a bokámat, de kirúgtam magam, és átmásztam a fűvel borított falélen. I fell upon my face among some bushes, but Holmes had me on my feet in an instant, and together we dashed away across the huge expanse of Hampstead Heath. A bokrok közé zuhantam arccal előre, de Holmes azonnal talpra állított, és együtt rohantunk tovább a Hampstead Heath hatalmas területén át. We had run 2 miles, I suppose, before Holmes at last halted and listened intently. 2 mérföldet futottunk, gondolom, mire Holmes végre megállt, és feszülten hallgatott. All was absolute silence behind us. We had shaken off our pursuers and were safe. Mögöttünk teljes csend volt. Leráztuk az üldözőinket, és biztonságban voltunk. We had breakfasted and were smoking our morning pipe on the day after the remarkable experience which I have recorded, when Mr. Lestrade, of Scotland Yard, very solemn and impressive, was ushered into our modest sitting room. Reggeliztünk, és a reggeli pipánkat szívtuk azon a napon, miután átéltem azt a figyelemre méltó élményt, amit már feljegyeztem,
amikor Emer Lestrade, a Scotland Yardtól nagyon ünnepélyes és tekintélyt parancsoló módon bevezettetett szerény nappalinkba. Good morning, Mr. Holmes, said he. Good morning. May I ask if you are very busy just now? Jó reggelt, Emer Holmes, mondta. Jó reggelt. Megkérdezhetem, hogy mostanában nagyon elfoglalt-e? Not too busy to listen to you. Nem annyira, hogy ne tudnám önt meghallgatni. I thought that, perhaps, if you had nothing particular on hand, you might care to assist us in a most remarkable case, which occurred only last night at Hampstead. Arra gondoltam, hogy ha nincs különösebb dolga, esetleg segíthetne nekünk egy rendkívüli ügyben, ami csak tegnap éjjel történt Hampsteadben. Dear me, said Holmes. What was that? Jaj nekem, mondta Holmes. Mi történt? A murder, a most dramatic and remarkable murder. I know how keen you are upon these things, and I would take it as a great favor if you would step down to Appledore Towers and give us the benefit of your advice. It is no ordinary crime. We have had our eyes upon this Mr. Milverton for some time, and, between ourselves, he was a bit of a villain. He is known to have held papers which he used for blackmailing purposes. These papers have all been burned by the murderers. No article of value was taken, as it is probable that the criminals were men of good position, whose sole object was to prevent social exposure. Gyilkosság, egy nagyon drámai és figyelemre méltó gyilkosság. Tudom, mennyire szereti az ilyen eseteket, és nagy megtiszteltetésnek venném, ha lemenne az Appledore Towershez, és tanácsot adna nekünk. Ez nem egy hétköznapi bűntény. Már egy ideje szemmel tartottuk ezt a Emer Milvertont, és köztünk szólva, egy kicsit gazember volt. Tudjuk, hogy olyan iratokat birtokolt, amiket zsarolásra használt. Ezeket az iratokat a gyilkosok mind elégették. Semmilyen értékes tárgyat nem vittek el, mivel valószínű, hogy az elkövetők jó társadalmi helyzetű emberek voltak, akiknek egyedüli célja az volt, hogy elkerüljék a társadalmi botrányt. Criminals? Said Holmes. Plural? Bűnözők? Kérdezte Holmes. Többes számban. Yes, there were two of them. They were as nearly as possible captured red-handed. We have their footmarks, we have their description, it's 10-1 that we trace them. The first fellow was a bit too active, but the second was caught by the undergardener and only got away after a struggle. He was a middle-sized, strongly built man, square jaw, thick neck, mustache, a mask over his eyes. Igen, ketten voltak. Majdnem tetten értük őket. Megvannak a lábnyomaik, megvan a leírásuk, 10-1-hez, hogy megtaláljuk őket. Az első fickó túl fürge volt, de a másodikat elkapta az alkertész. És csak egy birkózás után menekült el. Közepes termetű, erős testalkatú férfi volt, szögletes. Állkapocsal, vastag nyakkal, bajusszal és maszkkal a szemein. That's rather vague, said Sherlock Holmes. My, it might be a description of Watson. Ez elég homályos, mondta Sherlock Holmes. Istenem, ez lehetne Watson leírása is. It's true, said the inspector, with amusement. It might be a description of Watson. Igaz, mondta az inspektor szórakozottan. Lehetne Watson leírása is. Well, I'm afraid I can't help you, Lestrade, said Holmes. The fact is that I knew this fellow Milverton, that I considered him one of the most dangerous men in London, and that I think there are certain crimes which the law cannot touch and which therefore, to some extent, justify private revenge. No, it's no use arguing. I have made up my mind. My sympathies are with the criminals rather than with the victim, and I will not handle this case. Nos, attól tartok, nem tudok segíteni, Lestrade, mondta Holmes. Az igazság az, hogy ismertem ezt a Milvertont, úgy gondoltam, hogy London egyik legveszélyesebb embere, és úgy vélem, vannak bizonyos bűncselekmények, amiket a törvény nem tud megérinteni, és amelyek bizonyos mértékig igazolják a magánbosszút. Nem, nincs értelme vitatkozni. Eldöntöttem. Az én szimpátiám inkább a bűnözők felé hajlik, mint az áldozat felé, és nem foglalkozom ezzel az üggyel. Holmes had not said one word to me about the tragedy which we had witnessed, but I observed all the morning that he was in his most thoughtful mood, and he gave me the impression, from his vacant eyes and his abstracted manner, of a man who is striving to recall something to his memory. Holmes egy szót sem mondott nekem a tragédiáról,
amelynek tanúi voltunk, de egész reggel azt vettem észre, hogy a leginkább elgondolkodó hangulatában van, és a tekintetéből és elvonatkoztatott modorából az a benyomásom támadt, hogy valamit próbál felidézni az emlékezetéből. We were in the middle of our lunch, when he suddenly sprang to his feet. By Jove, Watson, I've got it! He cried. Take your hat. Come with me. Ebéd közepén voltunk, amikor hirtelen felugrott a helyéről. Istenem, Watson, megvan! Kiáltotta. Vedd vel a kalapot! Gyere velem! He hurried at his top speed down Baker Street and along Oxford Street until we had almost reached Regent Circus. Teljes sebességgel sietett le a Baker Streeten és végig az Oxford Streeten, míg majdnem elértük a Regent Circusté. Here, on the left hand, there stands a shop window filled with photographs of the celebrities and beauties of the day. Itt, a bal oldalon, egy kirakat áll, tele a kor hírességeinek és szépségeinek fényképeivel. Holmes's eyes fixed themselves upon one of them, and following his gaze I saw the picture of a regal and stately lady in court dress, with a high diamond tiara upon her noble head. Holmes tekintete egyre szegeződött, és követve a pillantását, megláttam egy királyi és tekintélyes hölgyképét udvari öltözékben, nemes fején egy magas gyémántiarával. I looked at that delicately curved nose, at the marked eyebrows, at the straight mouth, and the strong little chin beneath it. Megnéztem azt a finoman ívelt orrot, az erőteljes szemöldököket, az egyenes szájat, és alatta az erős kis állat. Then I caught my breath as I read the time-honored title of the great nobleman and statesman whose wife she had been. Aztán elakadt a lélegzetem, amikor elolvastam annak a nagynemesnek és államférfinak az évszázadok óta tisztelt címét, akinek a felesége volt. My eyes met those of Holmes, and he put his finger to his lips as we turned away from the window. A tekintetem találkozott Holmeséval, és ő az ujját az ajkaihoz tette, miközben elfordultunk a kirakattól. Listen to Hungarian.